Az egykori magyar veterán motorok találkozó nyomdokain haladva, immár az első mezőzombori veteránjármű találkozó keretében folytatódott a hagyomány, melyet az alapító, Zahucki László 20 évet tűzett az indulásnál a zászlajára. A rendezvényt idén Drapán János emlékének szentelték a szervezők, a túra során pince látogatás Szögi Lajos emlékművének koszorúzása, sárospataki pihenő ebéddel, majd szép halomban Kazinci sírjánál tisztelektek a résztvevők. A Bodrog keresztúrban valóban 20 évig működött, csak hogy az ingatlan eladásra került, ugyanis nem bírtam fenntartani, mert támogatás nélkül ez nem működik, és új helyszínt választottunk, mezőzombort, és ez a bortó, a környezet egy nagyszerű, egy ragyogó. Hát ebből is talán hagyományt szeretnénk, nem tudom, meddig bírjuk. De én nem adom fel, míg akad egy kerék. A találkozó karmesteri feladatát Gánóczi Ferenc örökölte, aki már több éve segített a találkozók szervezésében, és célja továbbra is a motorozás elmúlt évtizedeinek értékmegőrzése, a baráti kapcsolatok ápolása. Felelősségteljes örökség, nagyon felelősségteljes, mert megpróbálom továbbvinni és öregbíteni a magyar motorok, meg a veterán jármű tulajdonosoknak a hírnevét, meg hogy folytassuk tovább ezt a találkozót. Mivel motorkerékpár gyártása megszűnt Magyarországon, hogy volt ilyen is, és meg kell őrizni a hagyományokat, a régi motorkerékpárokat, autókat, egyáltalán a motorozás szeretetét, meg a járművek szeretetét, a régi járművek szeretetét. Pusztai Zoltán Egerből párjával és családi emlékekkel egy Pannóniával érkezett a túrára. Hát én az a korosztály vagyok, akinek a nagypapájának volt, tehát nem saját volt a motor, hanem nagypapa, de ugyanazokat a történeteket hallom sok embertől, tehát hogy gyerekként ellopta, nem tudta felállítani, ketten kellettek, hogy beindítsák. Tehát ez mindenhol megvan, vagy mindenkinek van ilyen emléke magyar motorral kapcsolatban. A magyar veterán motorok találkozója veterán jármű találkozóra változott, így számos régi motorkerékpár márkával is találkozhattunk, többek között ezzel a Junakkal. Ennek a története visszanyúlik gyerekkoromra, amit említettem. Édesapámtól kaptam egy ilyen motorkerékpárt, és ezért a jogosítványomat kellett neki megmutatni. Csak aztán ezt a motorkerékpárt én becseréltem a feleségemre. Abból lett egy ebéd, amikor összekerültünk, és teltek múltak az évek, a gyerekek kiröppentek, és hát ez a Junak, ez olyan mindig olyan szívem csücske volt, és tudomásomra jutott Orosházán sikerült megvennem ezt a Junakot, nagyon romos állapotban. Aztán ott állt, nem tudom hány évig, mire, na most már valamit kezdeni kéne vele. Időközben én elkezdtem, ugye van ilyen motoros berkeknek bőrze, és a bőrzéken különböző alkatrészeket lehetett ugye venni, illetve eladni. Én kilométerórákat meg gyújtóberendezéseket készítettem otthon, és közben hát apránként úgy, hogy a feleségem nem tudta, vagy nem akarta tudni, hogy mennyi pénzt rakosgatok bele alkatrészekbe, anyagokba, és hát lassan összeállt az alkatrészlista, és elkezdődött az összeépítés. És ez 4,5 évig tartott, míg ilyen állapotra összeépítettem. Zsemberi Barnabás a legendás navigátor fia, az enduro motorozásban és a rally világában is letette névjegyét a technikai sportokban, és örömmel tette eleget a felkérésnek a házigazda szerepre. Amikor én befejeztem a motorozást, egy ideig tulajdonképpen hát edzősködtem, de úgy hivatalos funkcióm nem nagyon volt. Aztán úgy alakult az élet, hogy felkértek arra, hogy a Magyar Motorsport Szövetségen belül a veterán szakágat hát én fogjam össze, vagy én igazgassam. És hát innen jött az a következő lépés, hogy ennek az egész itteni összejövetelnek, hát mondjuk így talán a szószólójaként, vagy a talán házigazdájaként felkértek, örömmel tettem eleget, úgyhogy tegnap itt volt Hamar Zsiga bácsi, ugye a legendás versenyző és szerelő, ugye Drapá Jancsinak a szerelője, és miután ennek a túrának az egyik
része a Drapály János emléktúra. Ezért hát így valahogy a motorsport is egy picit ebbe belekerült, és tényleg nagy örömmel teszek ennek eleget. Gyurászik László, hatszoros magyar motocross versenyző a következőképpen foglalta össze a magyar motorgyártás legendás korszakát. Igazából az volt, hogy egyedi volt mindene. Tehát én azt merem mondani, hogy ezt magyar ember találta ki. Tehát magyar ember a magyaroknak, nekünk, és azért, ha belegondolunk abba, hogy 50-60 éve később, még emlékszem kis kölyök koromban, 4-5-6 éves koromban, hogy a szomszédunk milyen pannóniát vásárolt, ezek a motorok azóta is megvannak. Hagyománya van, a világon persze nagyon sok már igazából múzeumba került, és ott lehető fel, de itt nálunk úgymond egy ilyen fészerből, egy ilyen kis sufniból kerülnek elő, és kelnek újra életre ezek a csodabogarak. A Panitól kezdve, a Danoviáig, a Csepelig, a P10-esig, mindenféle olyan motor, amit hát volt szerencsénk igazából mi magyarok magunknak gyártani. A szervezők pedig a továbbiakban is várják a motorozás szerelmeseit. Mert amikor Bodrogkeresztúrban volt a Magyar Motorok rendezvúja, oda is egy csapat érkezett. Most ha MZ Jáva jött, mi mindenkit örömmel, szeretettel fogadtunk, de vannak itt mai modern motorkerékpárok is. Mondjuk az én Suzuki-m is veterán, mert 30 éves, de nem adom fel. Nagyon szeretem őket.